Te miért vagy rózsaszínben? Mert én egy beugró futó vagyok az Amazonok között, és én beépültem. Aha. Azért jöttök, meg szerettek szenvedni? Igen. Igen? Muszáj lesz, igen. Aha. Kutyával a repülőből kiugrani, az meg nem annyira működik még egyelőre. Fél a magasba. Sajnos ugye így neki nem lehet. És mire számítotok, milyen lesz a pálya? Saras. Saras? Igen. Hát őszintén annyit tudok, amit a Mood Dogon azon részt vettünk. Én azokra számítok nagyjából, azt lehet, hogy lesz benne meglepetés majd. Na milyen a pálya, lányok? Nagyon jó, hogy Nagyon- belülről és alulról is vizes. Igen. De fog majd esni az eső. Örültök neki? Igen? Igen. Még mindig tetszik az eső. De még mindig tetszik? És mire számítasz? Nagyon sáros leszel, vagy csak kicsit? Igyekszek nagyon sáros lenni. Igen? Persze, hát ha már itt vagyunk, élvezzük. Jó van. Elhagytad a hajadat. Ez a vízbe merült! Mit gondoltok, mennyi idő alatt fogjátok teljesíteni a távot? Hát nézem, egy 50 perc. Én egy órában azért bízom. Aha. Mi abba bízunk, hogy teljesítjük. Aha. De az idő az nem számít, csak hogy teljesítsék. Van. Én nem számolok idővel. Számolod. Nem nézem. Jussunk túl rajta, azt jó van. Honnan jöttetek? Mékút. Bácskis. Budapestről. Budapestről? Igen. Szolnok mellől. Szolnok? Ismeres vár. Mire gondoltatok, hogy ilyen kicsi kutyával eljöttetek? Hát azért, hogy legyen közös élmény, úgy éreztem, hogy ez egy jó kikapcsolódás hétvégére.